Na, hellóztok. Én bárki is vagyok. Bazíró. Ma a gameMailer.com-ot fogom megmutatni, hogy és ingyen játékokat tudsz itt szerezni Steamre. Na most a Free Day 15, megmutatom az én kulcsaimat. Úgy lehet velük kapni kulcsot, hogy ha eléred az 50 feliratkozót. 50 feliratkozót a YouTube-on, vagy csinálsz róla egy videót. És hát igen. Nem tudom, hogy akkor is kapsz kulcsot, hogyha csinálsz a videót, nem tudom. Én nem tudom. Na. És na hát itt is vagyok, csak technikai jogok. Például itt lesz a Dead Effect. Meg tetszik. Arra rákattintottam, hogy request ki. Requesteltem. My case. Pending request. Dead Effect. Most ha jól tudom, már kell érni 50 feliratkozót. Vagy Twitch-en, vagy YouTube-on. Vagy csinálni egy videót, nem tudom. Na hát ennyi. A videót tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel, csákálni.